Üdvözöljük a Rubicon világában! Cégünk fő profilja magas minőségű kávé és teakészítmények Multinet franchise rendszerben történő értékesítése. Piaci stratégiánk alapját az úgynevezett Multinet franchise rendszer adja, amelyet elsőként a Rubicon kezdett alkalmazni. Egy rendszer, melyben ön is sikeres lehet. A Rubicon új alapra helyezte a franchise fogalmát. Kiegészítettük a franchise-t a network értékesítés minden előnyével, létrehozva egy új szisztémát, mely korszerűsíti, rugalmasabbá, könnyebben elérhetővé, és ami a legfontosabb, költséghatékonnyá teszi a Multinet franchise rendszerét. Egy új cég piacra lépése a kávépiacon óriási, akár több millió eurót felemésztő kommunikációs kampánnyal volna lehetséges, mi azonban más utat választottunk, és a stabilitást, valamint a hosszú távú fejlődést szem előtt tartva ezt az összeget partnereink és franchise partnereink forgalomarányos javadalmazására, bevételeik stabilizálására fordítjuk. Hogyan lehetséges mindez? A Rubicon Multinet franchise rendszerében egyedi modellünknek köszönhetően bármelyik partnerünk, franchise tulajdonosunk és akár vásárlónk is jogosulttá válik rendszerünk továbbajánlására. Az ajánlásból megvalósuló értékesítés nagykereskedelmi forgalmából visszatérítést kap. Legyen az kávézó, kávéautomata, étterem vagy akár otthoni fogyasztás. A Rubicon Multinet franchise rendszeréhez történő csatlakozás feltétele egy mindössze 95 euró értékű, a Rubicon termékeiből álló csomag megvásárlása. Ezt követően a partner minden jogosultsággal rendelkezik. Tehát saját webirodát, webshopot kap, franchise pontot vásárolhat, leasingelhet vagy bérelhet, vagy olyan partnereket csatlakoztathat, akik franchise pontokat szeretnének üzemeltetni. A jogosultság fenntartásához mindössze havi 25 eurónyi termékforgalom szükséges. Mit kínál tehát a Rubicon Multinet franchise? Egy olyan modellt, ahol partnereink, franchise partnereink, vásárlóink egyaránt részesedhetnek egymás forgalmából, és akár a vásárlók otthoni kávéfogyasztása, akár egy forgalmas kávézó vagy kávéautomata forgalma is beleszámít. Ez tehát a Rubicon Multinet franchise. Egy rendszer, melyben ön is sikeres lehet, mely jelenleg 7 országban, hamarosan pedig egész Európában elérhető. Csatlakozzon a Rubiconhoz. Rubicon. Coffee and more.